my senses. Sziasztok! Itt lennék egy újabb videóval a szokott helyünkön. Lesznek ugratós videók, meg most annyi lesz, hogy fogok menni a fejpánttal, hogy a fejemen lesz a fejpánt. Egy éve vásároltam a biciklimet a Hervész üzletben Miskolcon. Még menni fogok a fejpánttal is, és még lesz egy rolleres videó, amit még ma vagy holnap fogtok látni a csatornámon. Köszönöm a figyelmet! Itt vagyunk a második helyszínen, de a vadvirágnál, és találtunk egy másik helyet, ahol még nem volt forgatva videó, és gyerünk csinálni a videót. És megyünk a helyszínre, toljuk a bicikliket, és majd lefelé jelentkezünk. Miközben jövünk lefelé, lesznek felvételek felvéve. Mára ennyi lett volna a videó, mert nem tudunk olyan helyre menni, ahol tudnánk ugratni, meg jót szórakozni. Próbálunk olyan helyeket keresni, és hogyha megtaláltuk,
akkor nektek bemutatjuk, és a következő videóban találkozunk. Counting on my senses.